Vince vagyok a Befekszem csatornától, és eljöttem a karácsonyi vásárba, hogy nektek ne kelljen. Megnézzük, milyen horribilis árak vannak, miért van ekkora tömeg, és panaszkodunk, úgyhogy ha szeretitek a panaszkodást, tartsatok velem ma is, ez egy jó videó lesz. ipon.hu. Már 20 éve veletek. Vince vagyok, és eljöttem Budapestre, csak azért, hogy elmenjek a karácsonyi vásárba. Kétféle ember van a világon. Az egyik, aki szereti a karácsonyi vásárt, a másik, aki nem szereti, de próbál úgy tenni, mintha szeretné. És a harmadik, a nagyon ritka, a megvilágosultak, akik rájöttek, hogy igazából nem érdemes erőltetni, mert annyira nem is jó. Ezek közé tartozok én is, mert inkább otthon rohadok a szobában, és nézem a számítógép képernyőjét, tehát ezáltal felsőbbrendű vagyok, mint mindenki más, aki a szeretteivel boldogan issza a forradbort. Szóval nyilván ennek a kritikának is megvan a kritikája, de a lényeg, hogy kicsit kiábrándultam már a karácsonyi vásárból, mert az a baj, túl okos vagyok, minél több dolgot tudok, annál kevésbé tudom őket élvezni. És tudom, hogy ez egy halom pénzbe kerül fenntartani, csomó pénzt kell fizetni azért, hogy béreled a helyet, aztán ki kell fizetni az alkalmazottakat, akik amúgy nem is keresnek jól, egész nap ott állnak a hidegbe, és ahhoz, hogy normális profitot tud termelni, ahhoz ilyen árakon kell árulni a termékeket. Most nem mehetek át a piroson, mert videózok amúgy, de amúgy sem mennék át, mert amúgy senki se szokott itt átmenni a piroson. Jaj, ott ez mi, egy 200-as? Most vágókép volt, ott már zöld a lámpa, de azért nem mutatom meg. Tessék, átmegyek a zöldön. Ó. Nem az a baj, hogy mindenki átmegy a piroson, hanem hogy úgy tesznek, mintha nem kéne. Még az iskolás csoport is átmegy a piroson. Budapesten a nagymamák is átmennek a piroson. Ez minden szabálynak, tehát ez állítja meg a civilizációt, hogy legyen egy újabb holokauszt, a piroson átmenés. Mert hogyha mindig megteszünk minden szabályt, vagy minden szociális elvárást tökéletesen teljesítünk, akkor benne van a lehetősége, hogy mi van, hogyha hibás az a szociális szabály. Vagy mi van, hogyha nem jó felé megy. Úgyhogy az ilyen apró szabályokból való kilógásokkal tudjuk megelőzni, vagy biztosítani, hogy nem lesz rossz következménye a túlszabályozásnak. Szóval az, hogy az emberek átmennek a piroson, az a valós természeti törvények szembeállítása az ember alkotta szabályokkal, mert az ember alkothat szabályokat, hogy mikor, hol legyen piros, a legjobb belátása szerint meghatározza, meg kiszámolja, hogy most így ez a leglogikusabb, de a járókelők mindig jobban tudják. Ha elmész egy kereszteződésbe, és soha nem jön ott autó, és mindig 15 percet kell várnod a lámpánál, akkor át fogsz menni a piroson. Na mindegy, miről volt szó, egyébként karácsonyi vásár. Értem. Nem tudom, mit voltatok-e már. Ez nagyon sokáig építkezés alatt volt. Aztán most meg ide be lehet jönni. Vagy mi, nem tudom, mi van itt. Parkoló. Szóval a karácsonyi vásárról volt itt szó. A lényeg, hogy drága, és azt nem szeretem az ilyen helyekbe, hogy most meg van mondva, hogy ez az évnek az az időszaka, amikor itt, ezen a helyen neked pénzt kell költened, túlárazott dolgokért, és élvezned kell, és jól kell érezned magad, és erre kell vágynod, hogy 6000 forintért vegyél gulyáslevest, meg erre kell vágynod, hogy ez az életérzés, ez a karácsonyi feeling, anélkül nem karácsony a karácsony, hogy nem költesz el egy halom pénzt 12 órája kint álló lángosokra. Ilyen volt az épület homlokzata. Hát aki akarja, olvassa el. Az ilyen régi képeket szeretem, mert ugyanúgy néz ki Budapest, mint régen, csak szarabbak az utak. Régen minden út ilyen tükörsima volt. Na de mindegy, nem az utakról akarok itt panaszkodni, hanem a karácsonyi vásárról. Szóval nem baj az, ha valaki élvezi a karácsonyi vásárt, meg ez egy teljesen valid álláspont, hát miért nem mehetne el az ember oda, ahova akar, meg élvezheti, amit akar. Csak én azt nem szeretem, hogy ez a nézőpont felül van reprezentálva mindenhol, mivel
ehhez fűződik közvetlen anyagi érdek, hogy ezt a viselkedést promótáljuk, hogy az előbb is láttam egy ételszállító cégnek a reklámját, hogy főzzek otthon egy középszerű szarkaját, vagy rendeljek egy nagyon finom kaját, mert jól esik, és akkor ott zabáltak a képen. Tehát ez is egy életmód, hogy dolgozol a pénzedért, mész a futószalagon, és akkor belógatnak eléd répákat, ami miatt megéri szaladni, és akkor nyilván elkapod a répát, mert ez az egyetlen ok, amiért a futószalagon vagy. Tehát annyi értelme van ennek az életmódnak, hogy az összes ilyen eseményt ezt kielvezed, hogy eljössz ide, ez a jutalmad, amiért egész évben nincs szabadidőd, heti 5 nap dolgozol. Sziasztok! És hogyha a jutalmaddal nem élsz, akkor meg semmi értelme nem volt az egész szenvedésnek. Úgyhogy lehet nagyon sokan legbelül tudják, hogy ez ilyen nagyon felszínes és hülyeség, és annyira nem okoz örömet, de még mindig jobb, hogyha ezzel élsz, mint hogyha nem élsz semmivel. Nem tudom, ez mennyire követhető, elég nehéz így egyszerre gondolkozni, beszélni, meg így figyelni a külvilágomra. Férfiként sose volt a multitasking az erősségem. Ott pedig egy Lego villamos. Ott utaznak benne a legók. Szóval nem tudom, már vagy 3 dolgot elkezdtem mondani, de mindig elfelejtem, mi akart lenni a vége. De mindegy, mert már itt vagyunk. Lazac. Füstölt lazac. Lángos. Kínaiak. Koldus. Hát nem lenne karácsonyi vásár koldusok nélkül. Azt hinném, Ausztriában vagyok. Hát valahogy meg kell különböztetni. Ezek a... Hello! Ez meg ki a fele volt, ismeritek? Na, a copyright zenét akkor itt most le kell némítanom. De ezek a sütik szerintem kirakják a szezon elején novemberbe, és akkor ezek vannak így januárig. De ez csak az én összeesküvés elméletem. Nézzük ott a zsemléket. Van itt forró csoki, pálinka, puncs. Mi mennyibe kerül? Hát ki sincs írva. Inkább ki se írják, jól is teszik szerintem. Mert ha már veszed a fáradtságot, hogy megkérdezz, akkor már egy nagyon kicsit valószínűbb, hogy meg fogod venni. Na, forralt bor, 3 deci, 1450 forint. Forró csoki, 2 deci, 1600 forint. Itt a makaronok, ezek is gyanúsan egyformák. Nem hiszem, hogy minden nap új szállítmány érkezik, hanem bezárják őket, azt holnap lehet venni megint. Itt a karikatúrás néni, nekem azt mondta 5000 forintért vállal, lehet nektek 10 000-et fog mondani, de egyik live-bomba benne volt, úgyhogy ajánlom mindenkinek, gyertek ide karikatúrát csináltatni. Mondjátok, hogy a videós csávó mondta, és akkor közösen növelhetjük az aurámat. Hát bárki bármit mond, ez a rész az amúgy elég szép. Mondjuk most nincs pont felkapcsolva a lámpák, de így is szép. Vagyis hát fel van, csak hát nincs sötét. De gondoltam, világosban jobban mutat majd a videó. De amúgy mindjárt lemegy a nap, látjuk majd a naplementét. Ez nagyon, nagyon szép pillanat lesz. Szóval ez nem jön, mindenhol megy a zene, és aki nem tudja, hogy működnek ezek a szerzői jogos szabályok YouTube-on, annak elmondom, hogy miért kell rettegnem mindig a zenéktől, mert miért kell átbeszélnem rajta. Azt most kimegyek a hangszóróból, és ott egy másik hangszóró, és ott újabb hangszóró. Szóval jó ez a zene, hogy jó a hangulat, de hogyha YouTube-on 5 másodpercig is benne van egy zene, hogy sétálok az utcán, és akkor valahol megy a rádióban a zene, akkor a YouTube az egész bevételemet, az a 100%-át a videónak, akkor is egy 2 órás videó odaadja annak a zenének a tulajdonosának, ami zene 5 másodpercre benne volt. Vagy hogyha mondjuk 3 zene van benne, akkor így megoszta 3 felét. Tehát nem az van, hogy a bevételem egy részét adják oda, vagy időarányosan a videóból, hanem a videóm teljes bevételét egy ilyen 5 másodperces zene miatt. Úgyhogy nagyon óvatosnak kell lennem ezeknél. Itt vannak a szép finom marcipánok, cukrok, van itt ilyen pandás cukorka,
ilyen olafos, ilyen kis habos-babos, krémes, színes szappanok. Fürdőkát 12 euró. Szóval számoljuk ki, hogy mennyi forint. $2400 egy szappan. Én a múltkor 300-ért vettem, köbezzetek meg. Mondjuk ez biztos jobb, ezek a kézműves szappanok. De hát azért az egy fogyóeszköz. Sapkák vannak itt, meg kabátok. Nem merek oda menni, mert csávó úgy nézett ki, mint Mészáros Lőrinc. Kell menjünk valami másik bódéba. Hú, basszus, mennyi ember van itt. Az sok hülye ember, minek jönnek ide? Mindig vasárnap kell kijönni. Ja, hogy én is egy ember vagyok, aki kijött vasárnap, és ugyanitt van, és mások szemében én is a tömegnek egy része vagyok. Nem, én vagyok a világ közepe, és mindenki más egy NPC, és ők elrontják az én hangulatom. A nap is belém süt, basszus. Na, ez meg egy madár, a fene. I blizina mjesto gdje može biti 2 km. A mjesto je tu. Na, merre menjünk? Mi legyen a következő úti cél? Igazából annyira megszoktam, hogy ezeket átugrom így a szememmel, mert már láttam vagy 5-ször, hogy már nem veszem észre. Vannak itt ilyen illatos dolgok, lehet őket szagolgatni, 1500, meghozza a téli hangulatot, meg a karácsonyi hangulatot. Kóstoljuk meg. Nem rossz amúgy, nem rossz. Ez biztosan elhozza a téli hangulatot, ilyen fahéjas, meg szegfűszeges, meg narancsos, meg ilyenek. Jó vibe. Fürdéshez ideális. Felgyújtjuk, és akkor füstölő. Itt a fütyülős ember. Ő sípolt, mint egy madár. No way. Lehet bőr dolgokat venni. 8000 forintért lehet venni egy ilyen apró tárgyat. 2900-ért egy még apróbb tárgyat, aminek még kevesebb funkciója van. 10 000 egy pénztárca. Tippeljetek, az aktatáska mennyi? Hát nem annyi, mert 50 000. De várom a tippeket kommentben, mit gondoltatok. Basszus, fenének van itt ennyi ember, sok NPC. Hát nem hiszem el. Az ember nem tud haladni itt. Komolyan mondom. Vicces kalapja van a bácsinak. Hát komolyan mondom, itt van ilyen art. Tavaly meg tavaly előtt itt vettem egy könyvjelzőt. Csak akkor nem ez a bolt volt, hanem egy másik bolt. Ó, ezek tetszenek nekem. Mindig akartam ilyenekkel írni. Egy nap lesz egy irodám, egy ilyen indokolatlanul vastag bőrfotellel. Ide rakok egy képet, hogy milyen bőrfotellre gondolok. Meg egy olyan asztal, ami vagy 15 négyzetméter, és akkor azon az asztalon majd lesz ilyen tintatartó. Majd megkapja a maga jussát. Így van, megkapja a maga jussát. Vicces állatok. Lények. Handmade creatures. Végre valami érdekes. Vannak ilyen pálinka kínálók, kések, csont dolgok. Szeretném azt képzelni, hogy ezeket a dolgokat ő saját kezüleg gyártotta le, és akkor a kétkeze munkáját hozza eladni. De szerintem lehet, hogy nem így történt, hanem csak beszerezték valahonnan és eladják, mert ugyanazok a termékek vannak, mint a másik csontművesnél. Ez tetszik nekem, ez a dóm. Építenek egy dómot, csak azért, hogy a szobor jól nézzen ki, mert hogyha csak letesznek egy ponyvát rá, akkor ez nem olyan menő. Tetszik ez a dedikáltság, ez az eltökéltség. Itt is vannak ilyen printek, meg ilyen képeslapok. Ezt megmutatom, mert ez szép. Oké, bocsánat. Azt mondta no camera. Hát akkor nem mutatom meg, hogy milyen termékeket lehet vásárolni. Bocs. Nem tudtam, hogy baj, hogy az emberek megnézik a termékeket. Mit lehet kapni. Minél kevesebb ember tud a termékről, amit eladni kívánnak, annál jobb. Az ilyen alapszabály
az üzleti iskolában ezt tanulod meg először. Tehát, hogyha a potenciális közönséged az csak akik elsétálnak előtte, az ideális. Hogyha a potenciális közönséged 100 000 ember, aki megnéz egy videót, és amúgy nem jön el ide, de lehet, hogy a videóból már megismeri a terméked, az rossz. A szemfüles nézőim lehet észrevették a finom iróniát, amit itt alkalmazok. Az a helyzet, hogy én tiszteletben tartom, ha valaki nem akar filmezni, csak szerintem hülyeség, hogyha van egy bizniszed, tehát ha van egy éttermed, vagy bármi, akkor nyilván az érdeket, hogy minél többen lássák. Szerintem többeknek jót tenne a filming, mint ahogy azt gondolják. Nyilván először mindenki fél, de hogyha kapható vagy ilyesmire, vagy nyitott vagy, akkor sokkal több szem látja a bizniszedet. Itt lehet kapni forralt bort, lehet itt veszek egy teját. Ott egy forgó malac, ez vicces. Láttatok már ilyen malacot? Hello, én egy pohár teát szeretnék kérni. Igen. Tippeljetek, mennyi lesz a pohár teja. Köszönöm. Megvan a loot. Kóstoljuk meg ezt a pohár teját. Ez valami zöld tea lehet. Egyébként IRL streamben ugyanitt vettem egy teát. Aki nem látta, az magára vessen, mert ez legendás stream volt. Nem gondoltam, hogy ennyi minden tud történni 3 óra alatt. Hasonlít a kávéautomatás teára. Grill Dog 6900. Rántott húsos szendvics 6500. Jó van. Grill Dog 6900, tehát egy kolbász, meg egy nagy kifli 6900. Nem hiszem, amikor 6900 forintot se kerestem egy napos napszámmal. Hát azért hová jutottunk, valljuk be. Sziasztok! Most már teára is telik. Ide jövök a szőnyeges részre, ez a VIP rész. Egyébként nem csak ezt a részt fogjuk most megnézni, hanem a másikat is, másik vásárt, mert itt van szerencsére nem messze. Na, végre valami jó kolbász. Ezt legalább frissen sütik ezt. Homemade sausage. Azt mondjuk sose értem, hogy mitől homemade, hogyha ez nem egy otthon, de nem hiszem, hogy itt laknak ezek az emberek, és most akkor vagy helyben töltött, vagy homemade. De azt respektálom, hogy van képük így kiabálni. Nekem biztos nagyon kellemetlen lenne, hogyha ez lenne a munkaköri leírás, hogy ha épp nincs vevő, akkor kiabáljak, hogy gyertek. Tőlem ez távol áll, úgyhogy respektálom, aki ezt tudja. Szóval akkor most helyben töltött, vagy homemade. Aki nem tudja, mit jelent a homemade az azt jelenti, hogy házi, vagy házilag készült. Tehát valami nem lehet egyszerre házilag készült és helyben töltött, hogyha ez a hely, ez nem egy ház. Tehát akkor vagy ez a házuk és itt laknak, vagy nem igaz, hogy házi. Sajnos nem tudok egyszerre inni meg sétálni. Mint mondtam, férfi vagyok, tehát nem tudok egyszerre 2 dolgot csinálni. Igen, én vagyok. Elveszem az emberek barátnőjét. Képzeljétek el, mentek a barátnőtökkel karácsonyi vásárba, és a barátnőtök meglát egy másik férfit, és azt mondja, hogy hát én nem örülnék. Lekevernék egy pofont, azért neki ez egy vicc volt. Így születve, mert még ha tudod úgy bemenni. Ha nevetésre vágysz, tarts velünk éjjel-nappal, Comedy Central. Oké. Ja, a kis vonatot arról nem szólottam. Kis vonat ingyenesen használható. Én majdnem használtam, de aztán rájöttem, hogy nem akarom 3 kisgyermektől elvenni a helyet, azért, hogy én felüljek. Majd egyszer lesz gyerekem. Ez milyen nyomtáv?
tudom, sok vonatkedvelő követ. Megírhatják, hogy ez milyen nyomtávú vasút. 100 mm. Miért létezik egynél több nyomtáv? Vagy mondjuk miért nem két nyomtáv létezik, egy kicsi meg egy nagy? Vagy miért létezik több méretű audiókábel? Na mindegy, hát ezt sose fogjuk megtudni. Nézzük inkább a vonatot. Nincs is masinista. Ki a masinista? No way. Ez nagyon gyors. Úristen. Felém jön. Vannak azok az emberek, akik nem szeretik a gyerekeket, vagy azt mondják, hogy ők nem szeretnének gyereket. Biztos sok van, aki tényleg nem szeretne, de szerintem sok olyan is van, aki csak azért mondja, mert valami problémája van. Mondjuk ő neki nem volt jó gyerekkora, és akkor ezt projektálja ki, és akkor magába fordul, hogy hát akkor rohadjon meg mindenki. Én nem fogom ugyanezen keresztül vinni a gyerekemet, mint ami velem történt. De hát akkor hogy fogod a kis vonaton megölelni és kis vonatozni? Ez egy csomó jó dolog, az csak akkor van, hogyha gyereked van. Tehát egy csomó jó dolgot csak akkor tudsz átélni, ha van gyereked. Mondjuk elhozod ide a gyereked, és akkor azt mondja, hogy mert életében nem látott egy óriás kereket, mert forog, és nem látott még ilyet. És te meg belegondolsz, hogy basszus, tényleg, hát ez így ha még sose láttál ilyet gyerek szemmel, az tök érdekes lehet. És megkérdezheted a gyereket, hogy ő mit gondol erről, meg hogy látja, meg feltesz valami hülye kérdés, hogy mi van, ha elgurul, és akkor így sokkal új szemszögből meg tudod látni a világot, és minden egyes dolog új lesz. Tehát a gyerekek nem tudnak semmit semmiről, ők nem tudják, hogy a karácsonyi vásárban ki kell fizetni a helyet az önkormányzatnak, meg nem tudnak semmit, annyit tudnak, hogy ha vicces bácsi fütyül, mint egy madár. Szerintem csak így lehet épésszel megúszni. De hát, kinek mi? Lehet utazgatni is, meg mit tudom én, mintha a gyerek kizárná az utazást. Na mindegy. Lehet écesnek lenni, meg nem megfelelő lyukokba rakni, nem megfelelő dolgokat, de az hosszú távon nem vezet sehová. De ezeket nem szeretem, amikor az emberek egy járdán kerékpároznak, ahol egyébként megtűrve vannak, tehát nem ott a helyük, és akkor elkezdenek csilingelni, meg dudálni, hogy álljanak félre. Ezt szokták a turisták is a rollerekkel, hogy megy a járdán, és akkor csilingel. Múltkor az egyik nekem jött, jó, meg is rugdostam. És akkor mondja, I said sorry, hát basszus. Attól még nem leszek nem elütve. Hülye turisták. Igazából nem csak a turisták hülyék, hanem mindenki, aki külföldi. Mert ez se turista volt, hanem külföldi. Tehát innen lehet tudni, hogy valaki hülye vagy nem. Hogy átmegy a külföldi teszten, vagy nem. Ha felteszed a kérdést, külföldi, a válasz igen, akkor onnan tudjuk, hogy hülye. A taxis teszten pedig úgy lehet átmenni, hogy megmutat a taxisnak egy sárga színt, és hogyha azt mondja rá, hogy sötétzöld, akkor átmegy, akkor igazi taxis. Mert az igazi taxis, hogyha zöld a lámpa, akkor 50-nel megy, hogyha sárga a lámpa, akkor 90-nel. Tehát ő úgy látja, hogy a sárga lámpa az még zöldebb, mint a zöld. Na most megyünk a következő karácsonyi vásárba. Itt egyszer vittem, amikor futár voltam, itt vittem valakinek egy kaját. Reggel 10-kor, egy hétvégi nap volt, alkoholt vittem neki, de már be volt rúgva, és az ablakon kilógatott nekem egy 20 000-est, hogy menjek le neki a CBA-ba, vegyek sört. Én meg mondtam, hogy nem fogok. Bocsász, hát nem vagyok ilyen inas, bár azóta lehet már vannak olyan futárok, akik lemennének. Ma is rendeltem 6 liter tejet, mert nekem kelljen tele menni, és kihozta egy ilyen 130 centi magas, nem tudom honnan származó ázsiai, de hogy lehet ezt mondani, nem tudom ezeket hogy kell szépen mondani. A bőre sötétebb volt, mint az enyém, haja fekete, a szeme az hát azt sem tudom, hogy kell szépen mondani, barna szeme volt, és hogy is mondjam, látszott a szemhéja. Ezekre biztos van valami szó, mert mondanám, hogy indiai, de lehet bangladesi, vagy lehet, mit tudom én, nepáli, vagy sri lankai,
És hogy aki tudja erre a gyűjtőnevet, akkor az írja meg kommentben. Szóval furcsa érzés volt, hogy itt vagyok én, 193 centi Top Sigma, és nem ez számít már a világban. Nem az van, hogy én levadászom a szarvast, és akkor szerzek ételt, hanem az van, hogy én vagyok a nyugati fejlett világban, nekem van pénzem. Igen, igen. Szóval nekem van itt pénzem, ő jön a fejlődő országból, tehát ő szolgál engem. De hát don't hate the player, hate the game, ez a rész szép. Szóval ez a game, ez nem baj. Nem baj az, hogy ez a game, csak nehogy szem elől tévesszük, hogy mi a valóság, mi az igazi. Mert ez nem egy igazi dolog, ez egy szimuláció. A világnak a 97%-ában nem így élnek az emberek, vagy 95%-ában, vagy nem tudom, 90%-ában. És szerintem, csak az én személyes véleményem, szerintem ez nem vezet semmi jóra, hogy így élünk, hogy mert jól esik, az identitásod az, hogy kivel szexelsz, a hobbid az, hogy fogyasztasz termékeket, és az alapján határozod meg magad, hogy én ennek a terméknek a fogyasztója vagyok. Nem, én egy Marvel fan vagyok, nem, én egy Nike cipő fan vagyok. És akkor ennyit számít mindenki, hogy éppen melyik terméket fogyassza. Szóval szerintem ez nem egy jó irány. Nincs történelmi tapasztalatunk, hogy ez hova fejlődött, annyit látunk, hogy a tőlünk fejlettebb országokban mi lett ebből, és szerintem nem lett jó vége, vagy én nem akarnám azt a világot. De te mit gondoltok erről? Írjátok meg kommentben. Lehet csak én vagyok túl pessimista. Lehet azt is mondani, hogy de hát nekik több a minimálbér, tehát nekik van igazuk. Mert az mindent üt. Az aduász, a minimálbér. Igen, de ott több a minimálbér. Ja, igen, felrobbant a családtagjaimból 3 ember, mert éppen elmentek egy koncertre. Darabjai le kellett mosni a szélvédőmről, de a minimálbér az több amúgy. Only card. Hova jutottunk? Az Only Cash-ből eljutottunk az Only Cardra. Ilyen csoki szökőkutat mindig ki akartam próbálni. Befeküdni alá. Aha, érted, befekszem valami alá, tehát ez humoros. Egy ilyen humoros vicc formátum, hogy befekszem a pont alá, és akkor így az ágy helyére berakhatunk bármilyen szót, és automatikusan vicces lesz. Úgyhogy írjatok vicces kommenteket a kommentekbe. Fú, basszus. Hú, sok hülye ember. Ó, nézd. Igazi unique. Azt a mindenit. Nem tudom, hogy ez a paprika egy igazi unique. Hú, na húzok már innen, én ezt nem bírom. Fú, na ez a legrosszabb rész. Ezt amúgy el szoktam kerülni, de most a videó kedvére bemegyek, hogy lássátok a szenvedésemet, hogy miket kell átélnem. Tehát itt bejössz, és akkor itt sétálsz, besétálsz a tömegbe, egyre szűkebb, nézzétek milyen tömeg van itt, nem fér el annyi ember, mint ahány van. És nézem kell ezt a sok hülye fejű embert, a sok hülye nyelvükön, és amikor azt mondom, na jó, elég, húzok innen, inkább kimegyek itt oldalt, a 2 ház között, gondoltak erre, nem mehetsz ki a 2 ház között, be vagy zárva, el vagy kordonozva, bezárt ide Gordon Ramsay, és az elején tudsz kimenni, meg a végén is. Kötelező végignézned a kínálatot, ha tetszik, ha nem. Ezek a krumpli, hogy mondják, spirál krumpli, ez is ki van rakva, nem tudom, 4 órája. Tudjuk milyen a krumpli, a sült krumpli, amikor nem frissen esszük. Hát nem friss. Na, legjobb a karácsonyi vásárba, amikor kisétálok onnan. Le kell magam, vissza kell érintenem magam a földbe. Földanyához visszatérek, de nem tudok, mert a térkőtől nem érzem. De te mit gondoltok a karácsonyi vásárról? Szerintetek valid, amiket mondtam, és ti is ezt gondoljátok? És nektek is herótotok van? Vagy ti úgy gondoljátok, hogy ez csak egy élvezetes
program, és akkor minek kell ezen rinyálni. Írjátok meg kommentben. Egyébként, hogy ne csak rinyáljak, azt tudom ajánlani mindenkinek, akinek ez nem tetszik, hogy menjen el Nyíregyházára, és mondja az eladóknak, hogy én küldtem nyilván. Mert Nyíregyházán olyan a karácsonyi vásár, hogy van pár ház, mindenből egy, nincs hangzavar, ilyen halk susmusolás beszédhangban, mert mindenki a családjával beszélget. Nem olyan, mint a koncerten lennél, hanem olyan, mintha egy vásárban lennél. De gondolom más kisebb városokban is ilyen a karácsonyi vásár. Szóval ajánlom mindenkinek a kisebb karácsonyi vásárokat, meg az árak se olyanok, hogy ilyen irreális, elérhetetlen. Sőt, jó, hogy mondjátok, mert így eszembe jutott, hogy amúgy más városba is elmehetek karácsonyi vásárra, hiszen decemberben minden napra akarok egy videót kirakni, úgyhogy lehet még ez is meg fog történni. Ami a karácsonyt illeti, pedig szerintem nem a fogyasztás a legfőbb tevékenysége, ami meghatározza a karácsonyt, vagy nem csak ezt lehet csinálni, nem csak a fogyasztással ünnepelhetjük a karácsonyt, meg vásárlással, meg hogy annyira szeretem az unokát, ahány forint értékben vásároltam neki, hanem lehet összejönni családügyileg, családilag. Tudom, sokaknak idegesítő a családja, meg pszichopaták, meg mindig csak kötekednek, de hogyha mindenki csak egy kicsit próbálja összeszedni magát karácsonykor, hogy ne veszekedjen, akkor meg tök jó munka, hogy ott esztek a melegbe, meg ott így együtt vagytok egy évben egyszer legalább. Szóval ez a jó a karácsonyban, ez a meghitt vibe, hogy amúgy ezeket mindig lehetne, csak mindig mindenki hülye, és nem bírja félretenni a saját bizonyítási kényszerét, és ezért mindenki elkezd kiabálni egymással. De karácsonykor meg rá lehet beszélni az embereket, hogy jó, értem, meg vagy sértve, de fog már be. És ha te befogod, akkor a másik is be fogja fogni. Úgyhogy ezt tudom ajánlani, próbáljátok ki, hát ha sikerül. Biztos nem fog mindenkinek sikerülni. Meg valaki azt fogja mondani, na ezért nem szoktam hazamenni. De amíg van rá esély, addig lehet próbálkozni. Hát örüljünk, hogy még élnek, nem igaz? Valakinek nem ér senki el. Valaki egy éven belül elveszíti mondjuk a 4 legközelebbi rokonát, ilyen is van. És akkor meg már örülne, hogy basszus, jó lett volna azért együtt karácsonyozni, akkor is, hogyha idegesítenek. Valakinek meg egyáltalán nincsenek rokonai. Akinek nincsenek rokonai, azokkal csinálunk majd egy karácsonyi streamet. Nem tudom, mert ez most jutott eszembe, hogy ezt kimondtam. Majd szólok, majd kirakom valahova, és akkor aki nem tud ilyen meghitt dolgokat átélni, akkor hát ha ott majd át tudja. Wow, egy kavics 1000 forint. Ok. Szóval majd valami lesz, nem tudom, valahol. Hogyha nektek van ötletetek, írjátok meg kommentben. Egyébként meg vége a videónak, találkozunk legközelebb. Sziasztok! Kurva nyelv. Bazd meg!